Kövön ülök, az esti hűsre várva. A nyúló árnyékot figyelgetem. Visszagondolok rég halott apámra, kinek korához már közeledem. Így ült, talán az árnyékot figyelve, a város végen, korhadó padon. Megcsillapodva, sorssal nem perelve, eltűnődött múlton, holtakon. Csodálkozott, mert 80 volt az éve. Az aggastyánnál őszült gyermeken, és néha úgy nézett a messzeségbe, mint aki túl van már az életen.